Itt szeretném még elmondani, hogy nagyon szeretném megköszönni Ezének, vagy Ízének, és Dirty Kitchennek, hogy tagok lettek a csatornán. Nagyon nagy megtiszteltetés egyébként, hogy valakik önszántukból pénzt adnak nekem. Egyértelműen azt jelenti, hogy értékes, amit csinálok, és van, akinek tényleg tudok segíteni, úgyhogy köszönöm nektek a támogatást mindenféleképpen. Jó helyre fog menni. Most megmondom őszintén, hogy egy új webkamerára gyűjtök, amivel jobb minőségű tartalmat fogok tudni gyártani. Köszönöm! Üdvözlök mindenkit, Karsa József vagyok, és ez itt az Épületgépészet a YouTube csatorna következő része. Megmondom őszintén, az elmúlt két videóm elképesztő sikerén felbozdulva, gyorsan csináltam egy harmadikat is, ami arról fog szólni, hogy nem működik a padlófűtésem. Hát ez egy elég gyakori probléma, mivel az elmúlt évtizedben a padlófűtések elterjedése gyakorlatilag megállíthatatlan volt, a radiátoros fűtések elképesztő módon visszaestek, emiatt ugye nem csak a jó, hanem a hibás vagy nem működő padlófűtések is egyre jobban terjednek. Ezért úgy gondoltam, hogy érdemes pár szót erre áldozni, megnézni, hogy magával a padlófűtéssel mi lehet a probléma. Felhívom mindenkinek a figyelmét, hogy ez a videó tényleg csak a padlófűtésről fog szólni, tehát az, hogyha a kazán nem működik, és amiatt nem működik a padlófűtésed, akkor az nem padlófűtési probléma értelemszerűen. Viszont kérlek, hogyha az előző videók tetszettek, vagy ez a videó tetszeni fog, akkor kérlek lájkold le, iratkozz fel, és normális hangnemben nyugodtan kérdezhetsz, vagy kritikát is megfogalmazhatsz a videómmal kapcsolatban. Egy dologra kérlek, mert néha szokott olyan komment jönni, hogy hát ez egy szar. Ezzel nagyon sokat nem tudok mit kezdeni. Tehát, hogyha odaírod, hogy ez nem jó, mert ez a gondolat nem volt megfelelő, akkor ugye arra lehet reagálni, és általában ezt jóvá is szoktam hagyni ezt a kommentet, és általában ezt vagy megválaszolom, vagy azt mondom, hogy igaza van, vagy azt mondom, hogy szerintem ez miért nincs így, de kialakul egy kommunikáció. De ez egy szar, arra nem tudok valójában érdemben reagálni, és nem is biztos, hogy annyira szeretnék. Viszont visszatérve erre a videóra, ugye elkezdhetjük magát az anyagot. Az első és legfontosabb dolog, hogy miért nem működik megfelelően a padlófűtésem, az az, hogy tudni kell, hogy a padlófűtés az ugye egy lassú felfűtés, ami nem is lenne valójában baj, de nagyon sokan olyan megoldásokat választanak ennek a fűtési módnak a vezérlésére, ami egyszerűen nem alkalmas arra, hogy ezt komfortosan megoldja. Mire gondolok? Ugye alapvetően, hogyha mondjuk van egy szobatermosztátod, egy tök egyszerű. Nem ez a Honeywell, ami itt van, nem. Egy teljesen egyszerű, 5000 forint, bemész a boltba, megveszed. Az gyakorlatilag egy villanykapcsolóként működik, úgy kell elképzelni, hogy az beállítasz egy hőmérsékletet, ahogy eléri azt a hőmérsékletet, azt ott lekapcsolja, a kazánt, mindent, és akkor vár, amíg el nem kezd hűlni a helység. Ugye van általában be lehet állítani a termosztátokon, hogy legyen mit egy félfokos, vagy negyedfokos, vagy egyfokos hiszterézise, amit tartson, és beállított 22-re, és akkor amikor lehűl 21 és félre, akkor újra bekapcsolja a fűtési rendszeredet. De ez miért baj a padlófűtésnél? Ugye ez azért nagyon nagy baj a padlófűtésnél, mert még egy nagyon érzékeny modern házban is, ahol aránylag tényleg úgy van kialakítva a rétegrend, hogy a padlófűtési hőenergia minél hamarabb a szobába vándoroljon, ott is azért eltelik egy fél óra, egy óra, míg valójában elkezdi a padlófűtés a meleget átadni a helységnek. Hiszen beindul a kazán, elkezdi melegíteni a vizet, a víz elkezd áramolni a padlóba, ugye ez még nagyjából ugyanaz is, mint a radiátornál, de ugye ott a padlóban van egy csomó beton, egy csomó vas, ne adj Isten, parketta, ugye mostanában nagyon sokan használnak nálunk is úgy van, hogy parketta alatt van padlófűtés, és ezek mind elhúzzák azt az időt, amíg valójában hatékony vagy hatásosan fogja melegíteni a padló a helységet. Tehát beállított 22 fokra a termosztátot, elindul a kazán, fél óra, egy óra múlva kb. Elindul a padló, de mi történik? Hát amíg el nem indul, addig ugye megy lefelé. Tehát a 22 fok az már valójában csak, vagy 21 és fél, vagy 21 fok talán, mire valójában elkezd melegíteni a padlófűtés, ugye? És ahogy elkezd melegíteni, elkezd ugye melegedni a szoba is. Eléri szépen a 21-ről legalacsonyabb pontról, eléri ugye a beállított 21
22 fokot, a termosztát mit csinál? Lekapcsolja a kazán, de ugye nekünk a talpunk alatt van egy rakat beton még, ami tök meleg. És legalább 1 órán keresztül még meleg lesz. Tehát a beállított 22 fokhoz képest még fölmehet 23-ra is, vagy 23,5 fokra is a szoba hőmérséklete, és kialakul nekünk egy 21-23 fokos hiszterézis, vagy közötti hiszterézis, ami egy 2 fokos hiszterézis, ami egy borzasztó kényelmetlen, és nagyon nem komfortos fűtést fog jelenteni. Mit lehet ez ellen tenni? Valójában. Ez ellen 2 dolgot lehet tenni. Hogyha ilyen van, akkor az segíteni tud, hogyha a padlófűtés hőmérsékletét lejjebb veszitek. Tehát akár 30 fokra is, vagy 35 fokra, vagy 32 fokra. A lényeg az, hogy minél alacsonyabb a padlófűtési víz hőmérséklete, annál egyenletesebben fog melegedni. Ezek a változások, még hogyha nem is jó minőségű, vagy nem is olyan termosztát, ami ennek, vagy vezérlés, ami ennek kell, hogy legyen, ezek a görbék, ezek el fognak húzódni, és a komfort az, ha nem is lesz teljesen jó, de azért valamennyivel jobb lesz mindenféleképpen. Tehát maga a felfűtés is lassabb lesz, tehát nem így fog menni, hanem a felfűtés is lassabb lesz, és a lehűlés az lassabb nem lesz ugyan, de a felfűtés az mindenféleképpen lassabb lesz, és ezek a görbék, ezek elhúzódnak valójában. Tehát ez egy jó megoldás, vagy hát egy félig jó megoldás, hogy a padlófűtésnek beállítjuk a legalacsonyabb hőmérsékletet, amíg még ki tudja fűteni a helységünket. Másik, én általam preferált megoldás, én nagyon hiszek egyébként a vezérlések minden hatóságában a fűtési rendszerekben, olyan vezérlést kell választani, amit vagy manuálisan, ezek a régebbi verziókban manuálisan be lehetett állítani azt, hogy egy-egy fűtési körnek milyen tehetetlensége van, és akkor a vezérlés automatikusan előrébb állítja, vagy előrébb indítja el ezeket a változtatásokat. Ez már jelentősen tudja ennek a görbének a felső és az alsó pontja közötti különbséget csökkenteni, vagy pedig öntanuló szobatermosztátot kell választani, amiben van egy ilyen, régen Smartnak hívták, most AI-nak hívják, de valójában semmelyik, ez egy függvény, ami a különböző bejövő adatok alapján korábban indítja el a fűtési rendszeredet, és korábban is állítja le. Piciket fűt rá, tehát ezzel az öntanuló szobatermosztáttal egyébként például a Honeywell Home-nak vannak ilyen termosztátjai, meg a Siemensnek is. Ezekkel gyakorlatilag padlófűtéssel is fixen be lehet állítani a szoba hőmérsékletét, gyakorlatilag szinte 0 fokos hiszterézissel. Úgyhogy ez volt az első probléma, amiről mi most itt beszéltünk. Nézzük a második problémát. Az egyenletlen hőeloszlás. Ez egy visszatérő probléma nem csak a padlófűtési rendszereknél, a radiátoros fűtésnél is megvan. Sokszor mondjátok, hogy az utolsó radiátor, a legmesszebb lévő radiátor nem fűt, és ez hasonlóképpen van a padlófűtéseknél is. A leghosszabb kör nem fűt, itt nem fűt, ott nem fűt. Ugye volt nekem egy fűtéstanárom, akit Szonyi tanár úrnak hívtak az Arany János Épületgépészeti Technikumban. Ő mondta, hogy a víz az jobban tudja a fizikát, mint mi. És ez így is van. Ugye alapvetően azt kell tudni, hogy van nekünk egy szivattyúnk valahol. Az a szivattyú tolja a vizet, mint az állat. Bemegy mondjuk egy ilyen osztóba a víz, és az egyik körön van 40 méteres padlófűtési kör, mert az egy kis szobába ment, a másikon van 60 méteres, mert az egy nagyobba, a harmadikon van egy 70 méteres, mert az van a nappaliba, és akkor szépen, ugye óhatatlanul, ezek nagyon nagy eltérések, amit most mondtam, de óhatatlanul, amikor az ember letekeri a padlófűtést, nem lehet úgy letekerni, hogy mindegyik kör egyenlő hosszúságú legyen. Tehát olyan nincsen. És ugye a víznek az áramlásához ugye energia kell. Nyilván minél messzebb akarjuk tolni a vizet, annál több energia kell. Tehát, hogyha van nekünk egy ilyen, mint a képen látható osztónk, és az egyik körbe ugye van egy rövid kör, és a többi meg hosszú kör, akkor mi fog történni? Azon a rövid körön meg fog fordulni a víz, hiszen ott gyengébb az ellenállás, kevesebb energia kell, hogy azon a rövid körön
körön megforduljon a víz, és a többi körre egyszerűen nem megy elegendő víz. Ideális esetben egyébként 40-80 méter között kell a padlófűtési köröket választani, lehetőleg úgy, hogy minél közelebb legyenek egymáshoz. Ez megkönnyíti egyébként az utólagos beszabályzást, mert valójában ebben a problémában erről beszélünk, hogy nincsen hidraulikusan beszabályozva a fűtési rendszer. Mit kell csinálni? Ha a szerelőnek volt esze, akkor bizony ilyen osztót, vagy ehhez hasonló osztót szerelt be a padlófűtés körbe, aminek a tetején térfogatárammérők vannak, és szépen azt lehet csinálni, hogy akár a térfogatárammérő oldalon lehet egyébként elzárni, akár itt lent ezekkel a kupakokkal, szépen, ahogy zárjuk el a köröket, úgy ezek itt mutatják, hogy melyik körön hány liter per perccel megy át a víz. És nagyjából úgy kell ugye beállítani, hogy oda menjen a legtöbb, ami a leglassabban melegszik föl, vagy aminek a legnagyobb hőigénye van annak a szobának. Természetesen ezt a gyakorlatban nagyjából ez lehetetlen, vagy nem szokták megcsinálni, de hogyha már úgy állítja be az ember a padlófűtési köröket, hogy nagyjából egyforma térfogatáram menjen az összes helységbe, akkor biztos lehet benne, hogy a hőenergia az szépen egyenletesen fog az egész házban eloszlani. Na nézzük a következőt. Mit írtam föl? Fölírtam azt, hogy túl kicsi teljesítmény. Ez azért nagyon ritka. Tehát ezt el kell mondanom, hogy nagyon ritka. Nagyjából egyébként ilyen 50 és 100 watt per négyzetméter között van a padlófűtés teljesítménye. Ugye nagyobb. De azt azért hozzá kell tenni, és mindenkit megnyugtatok, hogy a túl kicsi teljesítmény nagyon ritka. Olyankor szokott előfordulni, amikor olyan emberek kivitelezik a padlófűtést, akik nem értenek hozzá, nem megfelelő csőtávolságok vagy fektetési távolságokat alkalmaznak, nem megfelelő csőátmérőt, bár a csőátmérőben ez hozzá kell tennem, hogy egyszer beszélgettem egy Rehaus üzletkötővel, aki azt mondta, hogy a 16-os és a 20-as cső között, ugye Magyarországon mindenki 20-assal fektet szinte padlófűtést, a 16-os és a 20-as cső hőleadása között gyakorlatilag 10% van, ezt lemérték, tehát nem jelentős valójában a különbség, de a csőfektetési távolság az bizony nagyon-nagyon-nagyon nagy szerepet játszhat egyébként a padlófűtés hőleadásában. Természetesen szerepet játszhat az, hogy milyen vastag felette az esztrik, természetesen szerepet játszhat az, hogy alatta van-e rendes szigetelés, természetesen szerepet játszhat az, hogy a legvégső burkolat milyen. Ugye, mint mondtam, nálunk például parketta alatt van padlófűtés, lehet egyébként technikailag meg lehet csinálni jól is ezt, de ugye értelemszerűen egy parkettának nagyobb az a szigetelő képessége, mint egy hideg burkolatnak, mint ami a konyhában van, és ilyenkor ezt is bele kell számolni. De a lényeg az, hogy és ugye megcsináljuk a padlófűtést, ami a legfontosabb, és utána veszünk egy ilyen jó vastag IKEA-s, ilyen 5 centis szőnyeget, hogy jó kényelmesen lehessen menni. Na most hát az nyilván problémát fog okozni a padlófűtésnél egyébként. Mit tudunk tenni? Hát azt tudjuk tenni, hogy az előremenő hőmérséklettel tudunk ilyen esetben játszani valamennyire. Max 40 fokot érdemes egyébként a padlófűtésbe belerakni, de ezt eddig el lehet menni valójában, és akkor minden rendben lesz. Na, hát ez volt a videónak az első fele, viszont most elérkeztünk egy kis magáncélű marketinghez, hogy a kollégám is boldog legyen. Szóval iratkozzatok fel a YouTube csatornára, hogyha tetszik a tartalom, vagy nem szeretnétek lemaradni a következő videókról, akkor iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, kérdezősködjetek, és közben el is mondanám, hogy a TikTok csatornát is megpróbálom egy kicsit beindítani, bár a YouTube-ra sincs elég energiám. Azt terveztem, hogy azokból a kérdésekből, amiket itt YouTube-on felraktok nekem, azokat a kérdéseket TikTokon fogom egyébként megválaszolni, úgyhogy aki TikTokozik, annak érdemes bekövetni ott is mindenféleképpen. Na nézzük a következő problémát. Repedezik a járólap, ez az ajzat beton. Hát igen. Ez egy borzasztó visszatérő probléma egyébként, számtalanok lehet, a leggyakoribb épületgépészeti problémákat mondom egyébként. Nem véletlenül mondjuk azt, hogy maximum 40 fokos előremenő vízhőmérsékletet lehet a padlófűtésbe használni. E feletti
vízhőmérséklet olyan mértékben emeli meg a padlónak a hőmérsékletét, hogy a hőtágulás miatt feszültség keletkezhet mondjuk a hideg burkolatba, és simán elrepedhet. Tehát ez az egyik legfőbb oka valójában, hogy a 40 fokos előremenő vízhőmérsékletet tartani kell, följebb ne nagyon menjünk. El fog törni a járólap. A másik, ugye, hogy nagyon gyakran kihagyják a hőtágulást felvevő perem, szigetelő szallagot. Ez gyakorlatilag egy centis, fél centis puha szallag, amit a fal mellé kell rakni, és amikor a burkolat ugye hőtágul, akkor ez fel tudja venni azt a tágulást, és nem keletkezik feszültség a burkolatba, így nem fog eltörni. Illetve most találtam, illetve én ezzel nem voltam tisztában, megvallom őszintén, hogy kell egy felfűtés, kell egy kifűtés a padlófűtés elkészítése után, mielőtt a burkolat rákerül az esztrikre. Nagyon fontos, én megmondom őszintén, hogy van egy honlap, ritkán szoktam ilyet csinálni, de most fölmentem a MEFS honlapjára, ami a Magyar Építőkémiai és Vakolat Szövetség honlapjára, és itt van egy nagyon jó műszaki leírás gyakorlatilag a kerámia burkolatok kialakításáról, és hogyha itt a 7.3.8-as pontot megnézzük, a fűtött ajzatok előkészítése burkolásra, pontot. Itt ez a műszaki leírás, hogy mielőtt padló burkolatot fektetünk, tehát mielőtt elkezdünk a járólapot lerakni, azelőtt mindenféleképpen az esztriket fel kell fűtenünk. És nem is akárhogy kell felfűtenünk az esztriket. Ez azért fontos egyébként, hogy ez a betonréteg, ez eléri a maximális hőtágulását, fel lehessen mérni a hibákat, hogyha van. És ez a felfűtés egyébként, ez nem kis pálya, mert ez legalább 20 napot tart, vagy 20 napot igénybe vesz a rendes felfűtés. Ugye első nap 25 fok, második nap 35 fok, harmadik nap 45 fok, és 55 fokig el kell ezt érni. Itt van egyébként a különböző, itt a fejem fölött, talán így látszik, tehát itt van egyébként a padlófűtés felfűtése cementesztrik esetén, tehát lehet látni, hogy a felfűtést 21 nappal a felhordás után kell elkezdeni, és itt van egy szép diagram azzal kapcsolatban, hogy milyen tempóba kell felfűteni a padlót, illetve itt egy kálcium szulfát esztrik esetén egy teljesen más felfűtést kell alkalmazni. A lényeg az ennek az egésznek, hogy ha ezt a felfűtést megcsináljuk, akkor sokkal kisebb az esélye annak, hogy a burkolataink törjenek padlófűtés esetén. Itt a linkje ennek a műszaki leírásnak, ezt be fogom linkelni a leírásban, és akkor ti is rá tudtok kattintani. Na, hát az utolsó pont az a levegős vagy koszos rendszer gyakorlatilag a padlófűtésnél. Nagyon sokszor láttam olyat, főleg régebbi házaknál, ugye, hogy a épületgépészeti berendezéseket megcsinálják mondjuk a pincébe, ott megcsinálják az elosztót, a padlófűtési osztót, és akkor ugye onnan így fölfelé szépen lerakják a padlófűtést a földszinten, tehát a pincéből indulnak ki a csövek, és nem hagynak légtelenítési lehetőséget a padlófűtésnek. Hát ez bizony probléma, ilyenkor nagyon nehéz, nem kell elmondanom, nagyon nehéz légteleníteni, úgyhogy erről a légtelenítési lehetőségről mindenféleképpen gondoskodni kell egyébként, akárhol is van a padlófűtési osztó, és értelemszerűen a levegő fölfelé megy, tehát hogyha a gépészet meg az osztó pincébe is van, akkor is kell valamilyen fajta légtelenítőt föntre beszerelni. A másik pedig az, hogy időnként érdemes átmosni a fűtési rendszert. Erre van többféle megoldás is, vannak adalékos megoldások, vannak olyan gépek, amik ilyen légbuborékkal mennek végig és tolják ki a szennyet maguk előtt. Ugye az alacsony hőmérsékletű padlófűtésben nagyon könnyen elszaporodhatnak a baktériumok, nagyon könnyen leülepedhetnek a különböző mocskok, és egy ilyen nagyon sűrű, majdnem folyékony anyag képes kialakulni a padlófűtés
fűtési rendszerben, ez képes eldugítani a különböző köröket, károsítani egyébként akár a kazánt, akár a padlófűtési osztót, tehát egy csomó mindent. Időnként érdemes egyébként a padlófűtési körök tisztítása, mert sok csuvát ki lehet belőle szedni. Ezeket a tisztítási periódusokat egyébként lehet itolni különböző fűtési adalékokkal, de előbb-utóbb minden padlófűtést érdemes kimosatni, hogyha neked nem volt. Nem olyan nagy munka valójában. Nem olcsó, mert a berendezés hozzá nem olcsó, meg semmi nem olcsó manapság, de mindenféleképpen megéri, mert ég és föld. Egy 5-6 éves rendszer után ég és föld a mosás után a padlófűtésnek a teljesítménye. Úgyhogy érdemes. És hoztam nektek plusz egy problémát valójában a padlófűtésekről, ami nem is probléma. Nagyon sokszor kapom meg, és nagyon sokszor jöttek már hozzám, hogy József, hát nem meleg a padló. Hogy képzeljem el, mennek mezitláb, meg zókniba, és nem érzik azt a jó meleget a padlóba. És hogy biztos, hogy nem működik. Ilyenkor meg szoktam kérdezni, hogy igen ám, de ugye hány fok van a lakásban? Hát az 24 fok, amire beállítottam a szoba termosztátot, mondják, de nem meleg a padló, értsen meg. Tehát ő azt hitte, hogy a padlófűtés lesz, akkor meleg lesz a padló. Hát igen, addig lesz meleg a padló, amíg fűt ugye a rendszer. Hogyha eléri a beállított hőmérsékletet a fűtési rendszer, akkor az le fog kapcsolni. És ugye a modern házaknál, ahol már borzasztó vastag hőszigetelések vannak, nagyon jó minőségű nyilászárók, mind a tető, mind az ajzat teljesen le van szigetelve, nagyon kicsi a hő igénye ezeknek a helységeknek. És hiába van padlófűtés, nem lesz meleg, mert hogyha meleg lenne a padló, akkor nem 24 fok lenne a szobába, ha folyamatosan meleg lenne a padló, hanem 30, és azt senki nem szeretné. Úgyhogy érdemes ezt is figyelembe venni, hogy aki padlófűtést csinál, az nem azt jelenti, hogy a macska ugrálni fog a padlón, meg nem azt jelenti, hogy mindig érezni fogja a meleg padlót. Ha csinál magának egy olyan helységet, ahol nincs padlófűtés, és oda belép, és utána kimegy a padlófűtéses helységbe, ott azért érzi a különbséget, abszolút, csak nem lesz tényleg folyamatosan 0-24-ben meleg a padló, mert egészen egyszerűen olyan kicsi hőigénye van már a modern házaknak, hogy egyszerűen nincs erre szükség, erre a fűtési mennyiségre. Úgyhogy ezt is érdemes figyelembe venni. És hát ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy végignéztétek. Ha tetszett, kérlek, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, kérdezzetek, vitatkozzatok velem érvekkel, és meglátjuk. Remélem, hogy tetszeni fog, vagy tetszett ez a videó. Sziasztok!